kutya. Tehát ő tudja, hogy most ez van, most ez a feladata, és ennek ellenére én szeretem, tehát ő ezt is tudja. Úgyhogy én azt szoktam mondani egyébként, hogy az enyémek tulajdonképpen egész életükben játszanak, rohangásznak. Egy-egy napra, amikor így elviszem a kiállításra, és felkészítem, és a kiállításon vagyunk, akkor azt csinálja, amit én szeretnék. De egész életében tulajdonképpen azt csinálja, amit ő szeret. Rohangál, játszik, szaladgálnak az udvaron. Itt is van egy, gyere ide, drágám. Ja, a Tács. Ő a Noénak a lánya. Ő a Noé kislánya? Igen, ő 17 hónapos, és ő is már többszörösen győztes kutya, junior champion szintén. És hol vannak a testvérei? Eladtam. Na, ez volt a következő, látom az arcodon, hát majdnem sírsz most is. Igen, és Horvátországba. Megsíratod valamennyit, amikor elmennek? Hát igen, szóval hozzánőnek az emberhez, meg azért 8 hetes koruk előtt én nem szoktam eladni, és az alatt az idő alatt megszereti az ember. Tehát ezt nem, én azt szoktam mondani, hogy ezt nem lehet csak a pénzért, és nem lehet szeretet nélkül csinálni. A kozmetikát sem, és a kutyatenyésztést sem. Ha eltelik egy év, igen, és az ő tesója mondjuk Hollandiában sétálsz, jön veled szemben, megismered? Nem feltétlenül. Nem feltétlenül. Nem biztos. De általában, tehát amikor így eladom őket külföldre, követni szoktam a sorsukat. Tehát például amelyik Horvátországban van fiú, arról is tudom, hogy egy nagyon szép kutya lett, igen. Tiszta apja, és nagyon jó helyen van, imádják a kutyát. Rám is ezt mondják mindig, képzeld, apám, hogy nézett ki. Meg lehet ebből élni? Már arra nem vagy hajlandó válaszolni, hogy mennyibe kerül egy ilyen kutya. Tehát én mondjuk mennyire lehet venni egy normális vesztit, nem tőled egyébként? Hát ilyen átlag vesztit 60 ér. Körülbelül 60 000 forintért? Igen. Na most én azt szoktam mondani, hogy ilyen szinten, ahogy mi csináljuk, ebből megélni nem lehet. Mi nagyon sok kiállításra járunk, Európa kiállításokra, világkiállításokra, nagyon sokba kerül, minőségi táppal etetjük őket, tehát nem ilyen commerce tápokkal. Úgyhogy tulajdonképpen szinte ami bejön, azt mi vissza is forgatjuk a kutyákra. Gondolom, hogy ez a néhány serleg, amit éppen a néző láthat, hát ennyi helyre kellett elutazgatni, elmenni, stb. Igen. Volna itt még rengeteg olyan kérdés, ami tulajdonképpen majdnem mindig a pénznél lyukadunk ki. Rengeteg, mennyit esznek ezek a kutyák, meg mit esznek? Ők maguk a felnőttek már nem esznek sokat. Én amerikai táppal etetek, hát nem tudom, hogy mondhatom a nevét. Szerintem ne, igen. Jó, és ez nem egy olcsó táp, de nagyon jó táp. Bocs, elengedtem a kutyát. Igen, én híve vagyok ennek, hogy minőségi kajával szabad csak etetni, mert ez meglátszik a kutya szőrzetén, a csontozatán, a kölyök kutya, ahogy felnő. Tehát teljesen más lesz az, amelyik egy minőségi kajával van etetve, mint amelyik csak egy ilyen commerce, vagy éppen konyhai maradék, mert Magyarországon ez még mindig divat, hogy konyhai maradékkal etetik a kutyát. Úgy hívják ezt, hogy moslék, nem? Hát igen, azt a disznóknak szokták. Így van, az is szép állat. Úgy tudom, már az én kutyámról is, az én vesztimről, hogy nézik a tévét. Bizony. És majdnem beszél. Bizony. Na most azért nem akarok hazabeszélni, jellemez már a Vesztit, tehát milyen kutya ő? Tanulékony, butácska, stb. Nagyon okos. De elfogultság nélkül. Hát elfogultan egy tudok buldogos csak és azt mondja, hogy ugyan már persze, mindenkinek a saját kutyája a legszebb, meg a legaranyosabb, legokosabb. Én azt mondom, hogy a Veszti egy nagyon jó családi kutya, fantasztikusan okosak, nevelni kell őket, mert terrier és kicsit önfejű, de rendkívül intelligensek. Hát a fiú különösen, igen. És a fiúkkal egy kicsit keményebben is kell ezért bánni. Nem mindegyikkel, de amelyik ilyen macsó, azzal igen. És fantasztikus jó családi kutyák, gyerek mellé nagyon jók játszani, játszótársnak, de nem feltétlenül a 2 éves gyerek, hanem a nagyobb gyermek mellé, aki már tudja, hogy kell a kutyával bánni, és ez nem egy plusz sála. Ja, nem ilyen lett a fejed. Noé, bocs, hogy kinevetlek, de hát ez elképesztő nagy fejed van már. Tehát mit jelent, hogy keményebben fogod? Tehát kapabűsággal a fejére, vagy seggére? Hát, vagy... akár, hogyha olyat tesz, akkor akár azt is, de tehát ami egyszer nem, az mindig nem. Ja, értem. Tehát a nevelés legyen következetes, de én azt tudom mondani, hogy szerintem egy gyereknevelés is hasonló. Világos. Mert ami nem, az nem. Szerintem állítsuk be a Noé fejét, meg ahogy szokott állni, hát ez elképesztő. Meg te a farkánál fogva emeled, meg egyébként ilyenkor? Nem, én így szoktam.
ugye két De komolyan láttam a versenyen, hogy valaki megemelték a forrást, igen, és megfogja a farkát. És így emeli föl, és így teszi föl az asztalra. Most én erre azt szoktam mondani, hogy ez az ember nem igazán szereti a kutyáját, aki így teszi föl. Mutathatom a nézőnek, hogy hogyan állítunk kutyafarkat? Mert én asszisztáltam neked ott, ugye? Igen, az nagyon szokott tetszeni akkor a férfiaknak. Én ide villanok. Igen, nem tudom, ki fogja tudni mutatni. Tehát így kell. Ugye így kell állni. De most nem vízből mondom, hanem tehát így kell, hogy így, bocsánat. Simogat, igen. Bár én ütögettem, tehát így, és akkor így kell álljon a Igen, farkkal. és ettől ő gyönyörűen fogja tartani. Igen. És ez az alapállás, egy kicsit, vagy hogy jól áll így? Majd mindjárt megigazítom. Közvetett kocsiban remekül szórakoznak a farokállításon. Igen. Mondom, ez nagyon szokott általában tetszeni. Most miért fogod ilyenkor? Na mindegyik, hagyjuk ezt, jó? Úgy. De várjál, és a feje az kész van? Nincs kész a feje? Hát, ilyet szoktunk rá hajlakot tenni. Erre voltam kíváncsi, hogy azt még hogy bírják. Hát ez az alapállása a kutyusnak. Igen. Így. Igen, gyönyörű. Hogyha elengeded, akkor hogy marad? A fejét is. Akkor el fog lépni. Ellép? Elmozdul, igen. Ki. Marad. Igen. Igen, tehát és a zsűri is engedőt tartsad. Igen. De a többiek is ugyanígy csinálják, és a kanokat azért szoktuk még tartani, mert hajlamosak arra, hogy összekapjanak a körön belül is. Tehát vigyázni kell rájuk. Anikó, te mondtad, hogy nem nagyon vagy kinn a kutyákkal, én azt gondolom, hogy köszönöm, szegénynek kínozzuk tovább. Jó. De hogyha itt maradhat egyébként? Maradhat, ő el van itt az asztalon. De most arra vagyok kíváncsi, hogy a 16 hónaposan mit tudsz kezdeni. Állítsam be? Megpróbálod? Persze. Na, Tács. akkor kérjük a tácsot, én elmegyek érte, jó? Közben... Tácsi, gyere, anyukát keres. Gyere, Tácsi. Gyere ide. Hopp, úgy. Gyere, okos Na, ő is egy sókutya. Ő is sókutya. Tács, igen, ő nagyon élvezi, szintén a igen, kiállítást. Örökölte apucinak a temperamentumát, úgyhogy ő egy igazi kis terrier. Te vagy a folytatás. Igen, ő a jövő nemzedéke. Beszéljünk biztosan ismersz rengeteg kutyást. Igen. Nem tudom, hogy fogom körülírni. Hát akik nem szeretik a kutyákat, azért nem szeretik a kutyákat, meg a kutyásokat, mert hogy mi kutyások összekakítatjuk az utcát, érted? Tehát, hogy vannak kutyakaki, kukák, stb. Hogy látod te ezt? Hát én azt tudom erre mondani, hogy Magyarországon ez a kutyakultúra még nincs elég jó szinten. Tehát sajnos a kutyások is hibásak emiatt a vélemény miatt. Ma már azért egyre jobban alakulnak a dolgok, tehát egyre több embert ismerek, aki összeszedi és odafigyel, hogy ne okozzon kellemetlenséget azoknak, akiknek nincs, de sajnos még ez mindig gyerekcipőben van, úgyhogy még fejlődnünk kell. Annyiból csatlakoznék hozzád, hogy ha most nem akarom mondani, hogy hol, de a közeli országok bevásárló központjaiban járkálunk, akkor ott mindenütt járkálhatnak kutyák. Igen. Ausztriára céloztam, stb. Magyarországon szóba se jöhet semmi. Nem. De ezt tulajdonképpen mondom, szerintem ez az emberek hibája, akik nevelik a kutyákat és akik tartják a kutyákat, mert tehát jobban oda kellene figyelni a dolgokra és azokra az emberekre, akik nem szeretik és nem élvezik úgy a kutyusokat. Mondjuk az egy más kérdés, hogy mi ezeket az embereket nem nagyon tudjuk megérteni. Gyere, nézd meg, hogy mi lesz a te sorsod. Tessék. Most tudod, mit én közben a kiállítási kutyákat én mindig úgy szoktam, hogy kölyökkortól nevelem. Tehát nézd meg, a Tács is milyen szépen tartja magát. Tehát ő is egy nagyon szép kutya, jó rövid, szép hosszú nyaka van. Kölyökkortól szoktatva vannak ehhez, tehát nem az, hogy most fölteszem az asztalra és drasztikusan ezt csinálom, hanem így fölteszem. Igen. Őt már fésülted? Hát őt még nem fésültem, de 3 hónapos kortól. 3 hónapos kortól így szoktatgatjuk, és megszokják. Tulajdonképpen neki ez természetes. Figyelj, mondd meg, ő most ki lett mosva? Nem. Nem? Nem. Ez nagyon szép fehér. Hát, most... Anikó, mire készülsz? Mi most a nagy megmérettetés? Mert a legutolsón azt hiszem együtt voltunk, amit a nézők néha láthattak. Hát megyünk majd Pestre, ott lesz 2 napos nemzetközi kiállítás, az egyik napon egy német bíró fog bírálni, másik nap pedig egy magyar, mind a 2 napra fölmegyünk, meglátjuk, hogy fog sikerülni, és amire még nagyon készülök már most, jövő júniusban Bécs mellett Thunban lesz az Európa kiállítás, és oda ki szeretnénk menni, és szeretnénk. Akár a Noéval és a Táccsal is. Igen. És még vannak terveim. És még értem, még vannak terveim.
Hát nagyon szépen köszönjük a kiskutyáknak is, a családodnak is, a szó szoros értelmében. Nézd meg, hogy kapaszkodik most. Igen. Igen, úgy érzi biztonságban magát. Egy kis ajándékot szeretnék nektek átadni, habár én láttam nálad, hogy oda a serlegek már nem nagyon férnek. Ettől függetlenül a pécsi sörfőzde ajándékát, azt a gyönyörű zsolnai korsót majd a méltó helyére helyezd el, légy szíves. Ja. Én pont beleféred a kis Veszti egyébként, jó lesz tartónak. Aztán egy gyönyörű Pécs könyvet a Pécsi Polgármesteri Hivatal ajándékaként, egy Kovács CD-t, hogy legyen mit hallgatni, amikor mentek a kiállításra, és a Tibornak, a férjednek, a párodnak egy Bok küvébor, hogyha hazaért a versenyről, a Bok Józsefről kiadott könyvben, a Alexandra kiadványa pontosan benne van, hogyan lehet elfogyasztani a bort. Jó. Úgyhogy fogadjátok szeretettel. Közösen, köszönjük. Közösen, én meg nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, és akkor a jövő reménységével, akit úgy hívnak, hogy... Admirális. Admirális. Hölgyeim és uraim, elköszön a Bence Show műsorvezetője, Admirális. Sziasztok!